Hello! Íme az új receptem, az egyik nagy specialitásom, amikor vendégek hívok a spaghetti carbonara a francia módra. Szükségünk van 2 hagymára, 20 deka kolozsvári szaronára, 500 ml tejszínre, fűszereknek majorána és egy kis oregano kell, és persze parmezán sajt, amit elengedhetetlen. Most következik a szalonna szeretelés. A kis szakács ezért van ott, hogy ellenőrizze, tiszta-e az asztal. Először a szalonnát vékony csíkokra vágom, hogy elég vékony legyen. Ezután eltávolítom a bőrt és a csontokat, amelyeket a kutyák számára használok fel. A szalonnát közvetlenül abba a serpenyőbe teszem, amilyet a mártáshoz fogok használni. Természetesen megkóstoltam a seffel, a minőség ellenőrünkkel. A zsíradék minősége határozza meg a receptet. Magyarországon nagyon jó zsírt lehet találni, és a kolozsvári szalonna tökéletes ehhez a recepthez. A kis füstös íze élvezetes. Most térjünk hát a 2 hagymára, ezeket is elég vékonyra kell vágni, üvegesre pirítjuk. A recept egy másik fontos részlete. A kis szakács gondoskodik arról, hogy a tányér tiszta legyen, és előkészíti nekem a tányért. A szalonna zsírjával sül meg, így nem kell nagynak és hosszúnak lennie a sütéshez. Természetesen sírtam, hogy elkészítettem neked ezt a receptet. Amikor a szalonna zsírja kisült, beleteszem a hagymát, szépen lepirítjuk. Ez a recept leghosszabb része. Amikor elkezd tapadni az áljára, vörösborral öntöm fel. Tudom, hogy elképesztően hangzik, de a szalonnának sokkal jobb íze lesz vörösborral, mint fehérborral. Az alkohol természetesen elparolog. Biztos lehet benne, hogy nem áll fenn a részegség veszélye. Megkeverem, hogy a szaft a serpenyőben sűrűsödjön. Addig főzzük, amíg a hagyma szép színt kap. Ha az aljára ragadnak, akkor egy kis vízzel le lehet olvasztani. Ebben a receptben 2-3 alkalommal teszem ezt meg. Kezd jól kinézni, a hagyma összemegy, és jobban látszik a szalonna. Na, jók vagyunk, és most néhány csipet majoránát és egy kis oregánót adok hozzá. Keverem egy picit. Most adom hozzá a tejszínt. Hozzáadom és megkeverem. Alacsony hőfokon kell hagyni, lassan fog főzni. Közben felmelegítem a vizet,
a főzéshez egy kis sót adok hozzá. A tészta fő és a kremes mártásom kezd szép alagúvá válni. A repszet eredete. Az egyik leghíresebb olasz repszet. Tojás, szalonna, pecorino vagy parmezán sajt és fekete bors. Az eredetet állítólag a facendiátoktól, a carbonari eredeztetik. De Olaszországban több régió javítatja az eredetet. Az is mondják, hogy a rátett fekete bors a gyűszűre, a szén, emlékeztet. Kivéve, hogy a franciák tejszínt adnak hozzá, ami az olaszoknál súlyos bűncselekmény. Ráadásul nincsenek tojások. Tehát soha ne vívj meg egy olaszt, hogy ezt az étel egyen a carbonáráról beszélsz. Ugyanakkor Franciaországban nem készítenek csikagulyást. Az én kis titkom az, hogy a parmezánt közvetlenül a szószba teszem. Miért? Mert beleholvad a szószba, és anélkül, hogy sokat használna belőle, megkóstolhatja. Közeledünk a végéhez. A kis szakács jön ellenőrizni, hogy minden rendben van-e, főleg, hogy imádja ezt az ételt. A szósz nagyon krémes, a tésztát belekeverem az ételben. Ez nem kötelező, a spagettit a tányérára rakhatod, majd a szószt a tetejére. Csak azt szeretem, ha jól van keverve. Ezért jól összekeverem, hogy a tészta jól átjárja a szószt. És készen állunk a szolgálatra. Iratkozz fel, hogy ne maradjon le egyetlen receptről sem.